megmutatom, hogy vedd fel a kezedre a horgoló fonalat. A fonalfarkincát a kezedbe megfogod, kinyitod a tenyeredet, magad felé néz, a kis ujjad és a gyűrűs ujjad között hátra viszed a fonalat, és 2-szer vagy 3-szor rátekered a mutató ujjadra. Jó? Hátul így néz ki a kezed, elől pedig így. Jó? Tehát a kézbe fogod a fonalfarkincát, kinyitod a tenyeredet, kis ujjad és a gyűrűs ujjad között hátra vezeted a fonalat, kívülről rátekered 2-3-szor, és megvan a fonal. Jó? Na még egyszer utoljára. A kezedben van a fonalnak a farkincája, a nyitott tenyeredet magad felé fordítod, a kis ujjad és a gyűrűs ujjad között megy a fonal, 2-3-szor rátekered kívülről a mutató ujjadra, és kész. Olyan jól tudjon csúszni, de ne túl gyorsan. Ezt ki tudod próbálni, minden fonalnál ez más.